Agenon! Fuss! Itt egy szállodát, beengednek minket! Engedjenek be minket! Kérlek! Ó, köszönjük! Maguk voltak az utolsók. Küldöznek minket! Jöjjenek, tudok egy jó rejtett szobát. Kettőt is. Menjenek én addig. Mi a becses nevük? Az enyém Titzor, az enyém meg Agenor. Az enyém Agenor. Ez az mi? Agenoré. A tiéd. Ó, köszönöm. Nem szép. Ez az enyém? Jaj. Tiéd az utolsó előtti emeleten van. Gyere. Ez? Ez a tiéd. Én alattad vagyok. Hogyha valami kell, csak szólj, alattad leszek. Ugye... Jézusom, mi lesz velük? Ez Hawkeye. Ki ez? Velünk hívták a Rinótas. Gyorsan. Ó, van számítógép is, szuper. Jó, takaros kis hely ez. De nekem harapnom kell valamit. Várjunk, ki sem fizettük. Na mindegy. Ki kell fizetni? Amúgy tényleg, most jut eszembe. Lát az üldöző! Engedjenek be! Halló! Engedjenek be! Engedjenek be! Varga úr, Igen, hol van? itt vagyok a lakosztályomba. Engedjenek be, ma bátor! Varga úr! Itt vagyok a lakosztályomba. Engedjenek be, vagy bátorok! Megvan! Varga úr, engedjen már be! Huligán, hol vannak? Engedjen már! Hát a kettő Agenornak Én a vagyok Titzor, Agenor. hol van maga Huligán? Hol van? Ki? Varga, jut eszem. Nem tudom, kiről beszélni, nem ismerem őket. Igen, ki kell fizetni Ott 20 az arany. Agenor! 20 arany. Jó rendben. Elkaplak! Elkaplak, Agenor! Ah! Elkaplak! Az anyját magának. Hát tűntek kifele a Tűnsz lakosztályomba. innen. Elkaplak! Carlos, takarodsz innen? Takarodsz innen. Tűntök kifele a lakosztályomból. Hát milyen népség ez? Carlos, takarodjál! Milyen népség ez? Takarodjál! Takarodjatok. Dick. Dick, ez mi? Mi történt? Az ember megaludni se aludhat? Mi történt itt? Na, én alszok egyet. Mi történt? Varga? Igen, Mi történt? nem tudom. Ez mi történt? Amúgy Javalás. segítsetek Javálást hallottam. Megkérdezem Agenor. beszőnyegezni. Most vettem a szőnyeget, és jó lenne beszőnyegezni. Agenor, Gépezek. mi történt az előbb? Megtámadott az üldöző. Elüldöztünk. Az üldözőt Volt nálam elüldözték. Micsoda érdekesség. Az üldözőt üldözték el. Azt a rohadt, ebbe i7 processzor van ki. Hát persze, a legjobb bárkák. Ez durva. És ez nem is olyan drága szálloda. Na mindegy, megérte ezt ide. Agenor! Szia, itt vagyok szembe veled. Van csak egyet. Fordulj meg, itt vagyok. A marha. Hát, arra? Elnézést, segítenének megcsinálni a szőnyegemet? Mert most vettem. És nagyon kéne, tudják. Jó napot, tetszik az új gép? Tőlem származik, hogyha nem tudni, hogy nekem egy feleslegesített i8-as processzor, nem? Ó, jó napot. Mindjárt hozom a másik képet, és kicseréljük ezt a képet együtt. Órát, mert addig én lezuhanyzok. Pizsamába öltözök már.
Na, akkor ki is Nehézségemnek az annak az, hogy tegyük ezt. nem kell figyeljek, hanem a zenekarra is. Nem is egy dalt fogok elénekelni, hanem egy életét. Mondji, Hogyha át tudom adni, akkor szerintem abban nagyon sokan. Agenor. Ne ordíts állandóan. Agenor. Jöhetne segíteni, megcsinálni az új szőnyegemet, mert most vettem és Jó, nagyon- de már én pizsamában vagyok. Nem. Holnap nem lehetne? Nem. Ah, Mi az a hőbölgés ott lett? egyek. Szőnyeg csinálás? Ó, basszus, segítettek úr is régen. Ha, mondtam. Jó napot. Aj, mivel kell? Jó napot. Jó napot. Csinálnak maguk. A Szőnyegezzük szőnyegemet. ezt a szart. Jó. Hát ezt is meg kell csinálni. Meg bent is megcsinálom. Jó napot! Hogy áll a munka? Jól állnak. Jól állunk. Kint már kész a szőnyeg? Önök! Van felesleges i8 processzorom kell, akkor az i9. Igen. Ó, már este van. Azt a rohadt. Én Kell a szerint... i8-as köti? Zsoltika, önnél van az új processzor? Már be van rakva az i8. Szerintem én Ó, át is köszönöm öltözök szépen. pizsamába. Akkor én megyek. Na, viszlát. Lettem. Jó éjszakát. Marga, önök, Jó napot. nem kell a processzor? Nem, nekem a legújabb kiadású vadonatúj van. Intelcore i7. Mit csinálnak valami nem az? Inkább Olyan megyek kapcsolat, most mint megnézni. Alapnapomat. I7 Ingyen alapnapomat. kapcsolat. És jó, billentyűzet is. I7 alap. Jó, megvan. Jó, akkor i8. ugrás az ágyba! Yeah! Oh. Jó, ez jó volt. Ah, Jó reggel. Jó reggel, Zsolti. Jó azt reggelt. rohadt. Kell az Intelcore i8-as processzor? Nekem már megvan. Lehet. Kiveszek Kell valamit. beszerelni. Jó reggel. Zsinyét. Persze. Bezárták előttem az ajtót. Ó. Jó reggel. Jó Minden jó. reggel. Gyorsan lesz majd azok. Lezuhanyzok egy. Nem baj, hogyha még pizsamában vagyok itt? Nem, nem. Be ne jöjjön a zuhanyzóba. Nem. Tessék, beraktam a processzor. Ó, köszönöm. Remélem jó fog menni a gépet. Tehát Köszönöm. Nem megyek. Reggelizzük Csak valamit. jöttem szólni, hogy majd ki kell tölteni egy bizonyos lakósi engedélyi papírt. Na viszlát. Felmegyek Varga lakosztályába. Hát kell egy kis leves? Az Zsoltika. Enyém. Jó napot, Varga úr. Jó Hallottam, hogy kell az a biztonsági Igen. cucc. Az az itt lakossági, az a lakossági cucc. Elkérném, nem baj. Finom ez az alma. Adom. Leül a Bocsánat. Az öné már megvan, már csak a didzonét kell előkeresnem. Ezt írja alá, Akkor- mindenféle adottam. Addig én odaadja? megyek. Az engedély az megvan. Nekem? Itt sem De voltam. visszaadom ezt, és kössék. A polgármesteri Megjegyzem. hivatalba kell leadni. Oké, akkor megyek Jó, is. viszlát. Viszlát. Szerintem jó irány, olyan lesz, mint a Szandinak a csapta. És a klipről. Van, Zsolti? napot. Tessék.
Viszlát. Ah, hülye vagy őket. Nem sok hülye. Eszembe mit csinál Zsolti? De mit kapja? Mindig ugyanazt Jó mondja. reggelt, Zsolti! Neked lehet. Megyünk később kocsmázni mindenkivel? Igen. Diddon. Az adatok jók, a polgármesteri hivatalba kell leadni Agenor után. Olyan szép ez a falucska. Itt a diszkó. Agenor. Igen. Jó napot, Agenor. Leadta a hivatalba a papírokat? Még nem, most megyek. A hivatal az utánam, gyere. Jó, Aki rendben. kérdez meg, hogy nekem miért nem kell leadni. Várjanak meg! Varga még mindig pizsamában van. Varga, vedd már le a pizsamát. Na itt a hivatal. Itt a hivatal? Ez a hivatal? Itt, bent. Ó. Jó napot, polgármester uraim! Hova mentek maguk? Nem az a hivatal. Ja. Melyik? Ez itt. Ó, bocsánat. Ó, bocsánat. Maguk a templomba mentek be. És Ugye tudják, merre kell Ó, visszajönni. jó napot kívánok, polgármester úr! Itt a lakossági nyilatkozaton. Meg is volt azt a jó... Álljatok meg! Nem félek ez a... Á, már este van. Ó, menjünk ott. Engedjenek be! Á, basszus, nincsen kulcsunk. Jaj, nem. Ott, Zsolti! Zsolti. Én felmászok a teraszon, várjatok! Nekem van kulcsom, hogy vigyek. Felmásztam a teraszon, mert én a pörő vagyok. Kinyitom, nyugodjanak meg! Semmi pánik! Fú! Szórakoznak nem? Tolkolom vagy valami, bazd meg, sziasztok. Részegén emberek ülnek. Elnézést! Na, menjünk kocsmázni. Diszkóba. Menjünk diszkóba. Gyere. Menjünk Nem, a a kulcsot Jöjj nem lesz. velem. Diszkó. Gyerünk. Az a DJ pútos. Jaj, bocsánat. Ez én vagyok. Én helyem. Igazság. Elmegyek Vargáért, várjatok. Én a DJ. Jó, Elindulok akkor... Vargáért. Jó. És akkor én indítom a zenét is. Majd. Te indítod, vagy én? Én. Te indítod. Indítsd a fényeket. De még nincsenek itt a gyerekek. Kop. Á, mi ez? Olyan ilyenkor, ilyen Jöjjön már. buli, ilyen olyan unalmas. Jó napot. Jó napot, nem jön kocsmázni? Hát túlálmos Nem vagyok. kocsmázni jöttünk. Hallod? Oké. Jobbulnak tetszik. Akkor viszlát. És még egyszer ne zavarjon. Franci, Didzon. Igen. Halló, Didzon. Jövök! Jöjjetek már a Mentek szólni. diszkóba. Gyertek Varga nem már. akar jönni. Diszkóba? Nem akar jönni. Akkor nem jön. Ennyi. Jót bulizunk, ő meg nem jön. Ennyi. Gyere. Jöjjön. Most startoljunk egyet. Oké, start. Jéj, megy a zene. Gyerünk! Indíts el! Zsolti, indíts! Én? Gyerünk, megy! Gyerünk, menjen! Ez az! Agenor a kedvenc a szép